Sziasztok! Üdvözöllek benneteket a Biliárd TV YouTube csatornáján. Először is szeretném megköszönni nektek, hogy sokan megnéztétek az első teszt videómat, és 7 követője is lett az új Biliárd TV csatornának. Mielőtt belevágnánk a második teszt videóba, gyorsan elmondom, hogy több dolgot is javítottam a statisztikai overlay panelem. A számokat és a szövegeket megnagyítottam, hogy sokkal mobilbarátabb legyen a csatorna, hiszen a nézők több mint egészen pontosan 82%-a telefonról nézi a Biliárd TV YouTube csatornáját. A lökés nyilak hibáit is sikerült kijavítanom, úgyhogy most már minden pontosabban és tisztábban fog látszani. 3 napon belül megérkezik a stream mikrofonom, így a hang úgy gondolom élvezhetőbb lesz nektek. A felbontást is feljebb vettem 720p-ről 1080p-re. Szeretném látni, mit bír el a jelenlegi rendszerem. Elég rég streameltem már, ideje újra belerázódnom. Most pedig nézzünk meg egy meccset, amit a barátom és csapattársam Dávid Gábor játszott Farkas Attilával. Egészen pontosan a koronaházi versenyen történt ez a játék, ez a parti, ez a meccs. Gáborról annyit, ő egy igazi veterán biliárd játékos, azt hiszem őt senkinek sem kell bemutatni, úgyhogy kíváncsian várom, hogy a statisztikai adatokból sikerül-e valami érdekeset kihozni. Kicsit elemezni fogom a két játékos lökéseit is. Ha van kedvetek, tartsatok velem, élőben tudtok nekem a chaten írni. Igaz, hogy most hirtelen azt se tudom, hogy hol a chatablak, egy picit lámpalázas vagyok, mert már egy ideje nem streameltem, meg szeretném, hogyha az a második teszt videó már egy kicsit jobban sikerülne, mint az első, de próbálom majd valahogy ezt a chatablakot megtalálni. A sok ablak, ami nyitva van, azok közül valamelyik lesz az. Na, jól van, nagyon szépen köszönöm akkor az eddigi figyelmet, és akkor kezdjünk is bele a meccsnek a megnézésébe. Oda tekertem már, úgyhogy ha minden igaz, akkor a fiúk már fogtak kezet, és Farkas Attiláé lesz, ha jól tudom, a fehér golyó, a sárga golyó pedig a Dávid Gábor lesz. Úgyhogy Attila fog szerintem azonnal kezdeni. A nyilakról annyit, amivel itten legutóbbi teszt videóba küzdöttem, killódtam, hogy mindig azt kell mutatnia, az a nyíl mutat arra, amelyik játékos lök. Értelemszerű, sárga nyíl, sárga játékos lök, a fehér nyíl, akkor a fehér golyóval lévő játékos fog lökni. Na nézzük, indítsuk akkor el. Elindul, nézzük. Oké. Attila kezd. Neki készülődik a kezdésnek. Nagy izgalommal várom ezt a mérkőzést, megmondom őszintén, mert én pont a másik asztalon szerintem írtam, és nem tudtam erre a meccsre odafigyelni, pedig szerettem volna, úgyhogy alig várom, hogy visszanézem, ezt még én sem láttam, ezt a meccset. 2 csinált Attila, direkt ütésből. Nézzük Gábort. Hát ez egy gyönyörű pattintós volt. Egy gyönyörű szép 8 pontot ütött. Attila falról üt, és egy találat volt, 0 pontért falról érkezett. 8-2 az arány, ha jól látom, remélem, 8-2, így van, és a sárga lök. Jaj, nem raktam nyilat, új. Na hát az első baki megtörtént, mindegy, most már kimarad a dolog, ami azt jelenti, hogy a nyilakat nem helyeztem oda, úgyhogy most már lemaradtunk, de a videó elindult, élő adás megy, úgyhogy már nem nyúlok hozzá, a nyilakat azt most kihagyjuk, mert akkor lemaradunk mindenről, vagy kezdhetem újra a videót.
Na majd a legközelebbiben már ott lesznek a nyilak. Sajnálom, pedig készültem a nyilakra. Pont. Balbolütés történt, sárga golyóval, jó. 3-12. Nézzük Attilát, gondolkozik. Nézd, hogy a piros benne van-e. Többször átnézi, többször megnézi, megkrétázza. Hát igen. Igen, innen így nincs annyi kamerálásom, mint a Csaba TV-nek, de nem egy annyira könnyű helyzet. És hát óriási ötöt dobott Attila. Gábor. Nagyon rövidre állt neki. Próbált elhúzni, de... Na. Nulla. Oké. Mindig tudok beszélni, mert közben írom a statokat befele. És 4 volt. Talán nézzük. 4 pont. Na nézzük, hogy állunk. Jól írtam ide, 17. Jaj, nem 17-17? Mi van ezzel? Oké. Azért az író az majdnem lemaradt. Találat volt a fehér részéről, jó. Gábor 8-at üt. Jó gyorsan játszanak, alig bírom beírni, nem semmi. Feladták a leckét nekem, jó partit találtam. Másik tesz videónak. 25-17 az állás. Nézzük Attila mit üt. Pirosra üti. 4 pontot csinált. Nem annyira örül neki szerintem. Éha. Itt aztán vannak bajok, ugye? Mi volt ez? 9 hiba? 0 pont. 9-et adott. Megállítom a videót, mert egy picit gyors nekem így. 0, azt mondja 9 és... Még azért vele kell ebbe melegedni, nem egy ilyen gyorsan minden. Jó, 9 ponttól adott, ha jól láttam. Remélem az író is azt nézi, amit én. Mindjárt nézzük, 30-25 nálam. Miért annyi? Miért annyi? Nem 9 hiba volt? Na mindegy. Miért annyi ez? Srácok. Gábor ütött 0 pontot. Adott 9-et játékos egynek. Igaz? Akkor mi van itt? Attila ütött előtte 4-et, nem? Jó, a kis technikai malőrök. Na nem baj, visszamegyünk, elnézést, de itt nekem valami nem jó itt. Ezért vissza tudjuk nézni. Nézzük. Gábor üt. Na még egyszer. Gábor üt 8-at. Eddig jó. Ugye? Sárga 8, az író írta, jó. 25-17, fehér lök. Mit rontottam én el? 4. Attila ütött 4-et a fehér, igaz? Na mit szóltok, srácok? Én rontom el, vagy az író hibázik? Sárga lök. Itt tartottunk az előbb. Na nálam itt már több van. Nálam itt már több van. 30-25-öt írok én, de miért? Mi az? Mi itt nem jó? Fehér megkapja a 9 pontját, 26.
Nekem be van írva, akkor is 4 pont diffi van. Beírta azt a 4-et az író, mi? Beírta azt a 4-et. Attila 4-et beírta, mi? Srácok. Élő adás. Jaj. Na akkor most nem a játékot nézzük, hanem most visszakanyarodjunk, mert nem hiszem, hogy ilyen béna vagyok, de mindegy. Nézzünk vissza, jó? Ezt nem akarom állni nekem, nehogy nem stimmel az, amit ő számol. 8-2, induljunk újra. Elnézést mindenkitől, de ha nála nem jó, mehetünk az enyém után, de azért jó lett volna egyforma. Mert legalább kiderül a hiba amúgy. Remélem, hogy én hibázok, nem az író, mert az nem jó, az író beleavatkozik a meccsbe. 10 fehér. Jó, ez egyenlőre nálam az 5. lökés. Oké, Gábornak itt most 5-öt kéne dobnia az én könyvésem szerint. 10-12-8, eddig biztos, hogy én jól írtam. Na nézzük, 5. 5-öt ütött Gábor, sárga golyóval. Harmadjára tekerem vissza, kezd kellemetlen lenni. Hát ilyen a teszt videó. Meg az én szerencsém. Na jó, nézzük. Akkor fehér lök. Van egy 4-es hiba benne, hát remélem, hogy én hibáztam, de most mindjárt elválik. Mondja, hogy Gábor lökött 5-öt. Attila fehérrel van, és ütött 5-öt. És beírtuk, jó. Rendszer rögzíti, akkor mi a gond? Itt Gábor dob egy 0-át. Nem dől fa. Ugye? Eddig jó, oké, nem jó. 17-13, figyeljétek az állás eddig. Eddig nálam minden jó. Oké. Attila itt most egy 0-át dobott. Úgy van. És itt van nem, ez még a sárga, még ez is jó lesz szerintem beírva neki, ez az író az elut. Van egy érzésem, itt a Gábor 4-et dobott, úgyhogy mindegy, hát akkor az én szerintem nekem lesz igazam, van egy érzésem. Jó, tehát megvan 4, most jön a világos 11. lökése, és itt egy 0 pontot, 0 pontról tudok, így van. És most jön Gábor, aki dob majd egy, tehát 17-17. 17, na most figyeljetek, Gábor dob itt 8-at. Tehát Gábornak 25-je van, igaz? Gábornak 25-je van. És most, oké, tehát az írónak vésni kéne 8-at, igaz? Szerintem igen. Hát nekem lesz igazam, ez 30-25-nek kell lenni. Srácok, az író bealudt. Vagy beírja 4-et, vagy nem tudom. De most már visszatekertem 3x4-tel, és most már én látom, hogy kijött. Már 17 meg 8 az 25. 25-nél álltam meg a stattal. A rendszer ezt dobja föl. És a fehér fog ütni mindjárt 4-et. Beírja a 8-at, nagyon jó. És itt van ez a 4-jel van a hiba. Tudom, az író beszél vagy mit csinál. És ezt a négyet, ez nem lett beírva az Attilának szerintem, de nézzük, aha, beszélnek ott hozzá. Látjátok? Oké, jó, a lényeg, hogy nem én vagyok, nem én rontottam el, örülök neki élő streamben látjátok. Tehát a 4-et nem írta az író a 17-hez be, én beírtam úgy, hogy akkor az én statrendszerem szerint fogjuk ezt számolni, ha az a 4 nem kerül beírásra, jó. Jön a Gábor, és a Gábor itt dob egy hibás 9-et. Fehér 4 az lemaradt. Igen, Gábor szerencsétlenül beütötte, és adott 9-et. Így van. Oké, hát akkor jó, elnézést kérek, de kielemeztük, hogy csak nem én írtam rosszul, ennek nem örülök. Megyünk tovább, akkor 4-jel hibás a játék. 9. Így van. Tehát fehérnek most 30-nak kell, hogy legyen, és 25-nek a sárgának. Így van. És jelen pillanatban mondja, hogy lökni fog a 15. lökésből. Nézzünk egy statisztikai rendszert, mit látunk itt. Befrissült, ahogy mondtam, egy villámgyors frissítést lehet látni, TB szintű, azonnal frissülnek a számok, és itt viszont van egy kis gebasz, itt nem lett átállítva a szám. Várjatok még egy pillanatot. Ajajajajajajajajaj.
Okay. Hát ezért jók ezek a teszt videók, mert hibázik az író, hibázok én is, hibázik mindenki. Miért nem jött ez a panel át amúgy ide? Mi történt itt? Miért nincs az ott átírva? Egy kis türelmeteket kérem. Az érdekes. Hát ma elég sok beállítás volt, hogy minden jó legyen, de akárhogy akarom, még mindig van olyan, ami sajnos valami lemarad. De mindjárt meg leszünk. Igen. De hát túl könnyű lenne, hogyha minden egyszerű lenne, igaz? Na, és most ez itt elcsúszott. Na, talán most leszünk egyenesben. Jó, nézzük. Most már jók vagyunk. Jó. Attila, Dávid, Gábor, 30-25, ez az állás. Most már ez a valós. Minden egy statisztikának be kell frissülnie, így van. 10-8, üres lökés, 3 szett száma, jó, hibapontok, 0-9, Gábornak a hibája be van írva, jó, direkt, oké. Eddig jó. Na majd csak elindulunk, hát elnézést, kicsit zötyögve indulunk, de nem baj. Ez van, nem tudom mit csinálni, srácok, elnézést. Na, meg most nem az én hibámból kellett visszakanyarodni amúgy 3-szor, hanem itt az író megviccelt minket. Na, nézzük akkor a fehér lök, 30-25 az állás, az ott nem jó van írva. Gyerünk, Atikám, húzzál bele! Hát egy-két valas volt, úgy látom, ez nem volt egy túl könnyű helyzet. És ha jól látom, ad 6 hetet, ugye? Adott hetet, és falból adta ezt. Oké, valas, és most jön az, hogy jó. Beírtuk, 30-32 az állás, ott az a 4, az még mindig hiányzik. Egy nagyon szép 4-es láthattunk Gábortól. Jó. És fehér lök, 17. lökés látok én most. Hát egy kellemetlen állása volt Attilának, 5-öt hibázott. Hiba volt. Gábor itt 2-t, Izmos 2-t. Nagyon gyors a helyzet, nagyon gyors. Nem bírom ilyen gyorsan összehozni ezt, igen. Ki fehér jön. Látom Attila kézája, aztán hogy elment, de 10 jó lett belőle. Oké. 40-43 az állás. Nem látom. 9-et láttam. 9 volt Gábornak. 21. lökésnél vagyunk. Hát ezt nagyon meg kell húzni a piroshoz. Kíváncsi vagyok, ha nem húzzuk meg, akkor az nem megy el oda. Hát én egy 2-es láttam itt. Attilától. 42 fehérnek, 52 a sárgának a pontja. Oké, nézzünk bele a panelba, egy pillanat, jó, kukkantsunk bele, hogy mit látunk. Frissülnek a számok, és jó, falas átlag 2-5-2-8. Átlag alatti teljesnek a fiúk pont átlagban többet kellene hozni, mindkettőjüknek. Direkt pont átlaguk, ha figyelitek, a 4-3,8 pontokat hoznak golyósütéseknél.
Ez nagyon-nagyon kevés. A direkt találati arány egy OB1-es játékosoktól ennél egy picit több kell. 63, 64 és 60%, direkt lökések száma 7 és 6, tehát nagy mintával még nem rendelkeznek, de egy picit pontosítani kellene a dolgokat, és falas találati aránya az Attilái az nagyon, sajnos az nagyon nem jó, az nagyon alacsony, az annál sokkal magasabb kéne, a Gábori a 60%, az már viszont meg kifejezetten jó, majdnem magas. Úgyhogy a legnagyobb lökéseket láthatjátok, 10-9 van, ott hagyott pont, ezt már többször mondtam nektek az üres dobásokból, amikor a másik meg tud indulni, pontot tud ütni, ezt nevezik ott hagyott pontnak. Mi van még itt? Valami fontos info. Igen. Direkt találati arányt láthattok itt, igen, ezt mondtam, 64%, ez a direkt indított lökések hány százalékából szerzett pontot a játékos, nagyon-nagyon fontos. Mi van még itt? A hibapontok 12-9, még egyenlőre, ez is olyan határeset, többet már nem nagyon kellene. Azt hiszem, hogy sok. Ez már sok OB1-es szinten a 12 és a 9 pont egyenlőre az adatbázisom szerint ezek följebb vannak ezek a számok, mint kellenek. Direkt lökések száma értelemszerű 2, falról lökések száma 2, és összes lökések száma, ahogy mondtam, a 21. lökésnél járunk, ez a statisztika meg is erősítette, hogy ott vagyunk, így van. Oké. Térjünk vissza akkor a meccsbe. Azt látom, hogy ez a nyíl most ez nagyon rossz megviccelt, hogy az elején ezt nem jól állítottam be, és így most itt tök jó segíteni nekem is, hogy most mikor kijön egyelőre a sárgát, gondolom. Jól van, így van, Gábornak kell jönnie. Persze majd kicsit többet sem, akkor gyorsabb lesz minden, de még azért itt új a rendszer. Oké, ez itt mi volt? Látunk. Gábor talált 0 pontért. És jön Attila fehér golyóval. Az író azért ez a 4, azért nem, oda kell figyelni ezekre az írásokra, srácok, mert azért basszus kulcsna. 4 pont az 4 pont. Azt mondja, hogy 0 pont, és adott 5-öt, és falból adta, azt mondja a 0 pontot. Jó, Gábor jön. Elméletileg már a hibapontnak növekedni kéne. Látjátok, a 17 stimmel is. A rendszer az jól működik, pontosan számol. Ha hibázok, akkor én hibázok, nem a rendszer. Na. És Gábor jön. Hát nem tudok nagyon mélyebben belemenni ezekbe egyenlőre, mert egyszerűen nem bírom ezt ilyen gyorsan. Hát most megint gebasz van. Nem megy a billentyűzetem, hát van ilyen. Mi jön még? Mi jön még? 2. Ez őrület. Na. Talán fal volt. 3 ér. Oké. Remélem, hogy jól láttam, írja az író, de Ákunk 3-at ér, jól van. Sárga lök, visszatértünk, nem ment a billentyűzet is megállt, minden megállba teszi doba. Az szép volt, Gábor. Ez igen, ez egy vagánydobás volt 13 ér. Megint nem megy a billentyűzetet, mindjárt kivágom az ablakon. Mindjárt kidobom. Oké. Hol megy, hol nem. Na. Fehér lök. 72-45 az állás. Így van, a 4 pont még mindig, 4 pontot hibázott. És ez egy találat volt balról. Menjen már ez a billentyűzet, mert megbolondulok. Sárga. Ború jó, gyönyörű 10. Ez igen, ez szép volt, Gábor. Ez nagy 10 volt.
És fehér az pedig csak talált. Gábor, itt szalad minden. Minden szaladt. De a pontot megadjuk a Gábornak, azért azt a 6-ot, igaz? Biztos igaz, megérdemli. De itt azért megindultak azok a golyók. És hát Attilának nem igazán jönnek most össze úgy a dobások, ahogy szeretné. De tudjuk milyen ez, amikor nem jön össze semmi. Mindegyikünk ezen már átment. Egy terítőfars! Jaj, Gábor! Várjál, beírom! De kegyetlen vagy te, Gábor! Ez igen, ezt jó összekapta. Az igen, 15. Hűha! Ez tetszett. Attilának biztos nem, de ez a dobás, ez aztán terítőfars volt benne, vagy nem is tudom, hogy nevezik. Attila az... Hát körülbelül ilyen parti volt, nekem is Attilával sem nem jött össze, most Attilának nem jönnek úgy össze a dolgok. Annak ilyen rossz partik sajnos, hogy beírjuk a 4-et. Nagyon rossz valami lett a billentyűzetem, mert rögtön megőrülök. Szerűen nem akar. Lehet, hogy az elem Logitech billentyűzet nem szokott vele gond lenni, de lehet, hogy az elemmel van valami nyavajája, de nehezen veszi be az adatokat. Mit írok, többször kell beírni. Ups, ez igen. Tus rá, pirosra, vége, fő, ezt nehéz megnyerni az ilyen partit. Az ilyen partit nagyon nehéz megnyerni. Nem az Attilának forog, azért maradjunk annyiba. Ez nem neki forgott. Ez nem neki forgott. Na, akkor itt ez a 4 az nem számított, de hogy állunk? 112-54. Mi volt ez, Gabi? Ad? 2-t? 0 és 2. Megállunk egy pillanatra, azt mondja 0, 2, 0. És fehér fog jönni, ugye? Jó. Ez szép volt, Ati. Ez gyönyörű dobás, ez igen, ez mesteri 10 volt. Nincs is miről beszélni, nem megyek, nem veszi a pontot. Hát ez a Gábornak vannak tusok bőven benne. Vannak benne tusok. 2 ütött Gábor. Picit gyorsabban löknek, muszáj megállítsam a videót, hogyha pontosan akarok itt mindent vezetni, mert itt olyan gyorsan löknek, hogy egyszerűen nem vagyok gép. Nem látok semmit. Na srácok, ilyenkor mi van? Gyerünk statiszta, mi? Atikám, miért nem vagy üvegből, hogy átlátnék rajtad, mondjuk milyen jó lenne, milyen könnyű. Na nézzük, hát ha elmegy Ati, és látjuk, hogy mi borult. Nem borult semmi. Nem borult semmi, srácok. Nem borult semmi. Oké. 114-66. És ez egy nagyon szép állás. Valószínű, hogy az utolsó dobás lesz, hogy gondolom ezt a Gábortól elvárnám, hogy ezt valahogy lebombázza. Az ő szintjén, azért, hát ha mondjuk ha belelóg a 2-es fa, akkor azért akkor már minden más. De ha nem, ha elmegy, akkor ez egy jó állás, ezt mindegyikünk tudja. Aha, benne volt neki, nem látta, jó. Gabi. Az Isten itt neki. Na srácok, egy 14-es hiba. Persze ezt azért is üti meg ő is, mert sok a for, amúgy nem ütött volna ilyen állnál be, biztos vagyok. Egy pillanat. 14 hibát adott, ezt azért beírjuk. Mondja, 14 hibán jól ütötte. Játékos 2, ugye? Igen. 14 hiba, 0. Golyóra ütötte, és jön a fehér. Na hát visszatérve, ezt nem volt egy szép dobás. Gáborom egyem a szívelet, ezért nem dicsérlek meg. Persze mindegyikünk hibázik, de azt gondolom, hogy könnyebben engedte el, mivel azért ilyenkor nem tudom ti, hogy vagytok vele. Azt tudom, hogy nem szabadna linkeskednünk,
a játék közben, de most ha mindenki a szívére teszi a kezét, akkor nagyon-nagyon kevesen vagyunk úgy, hogy vezetünk 60-70-nel, és hogy egy picikét nem engedünk-e ki abba, hogy fejbe ott vagyunk, és koncentrálunk. Tehát a koncentrációból, hogy nem engedünk-e ki. Én is nagyon szoktam koncentrálni, nagyon próbálok összpontosítani, nem mondom, hogy mindig sikerül, de amikor ilyen nagyobb fórok alakulnak ki egy partiba, akkor szerintem nagyon-nagyon kevesen vagyunk. Lehet, hogy a pardiroli, a bírói ők olyan szinten vannak, hogy ők nem tudom, ők nem engednek ki, de én a magam játékát tudom most előhozni, hogy nem szeretek linkeskedni, de ennyi fornál megesik, hogy olyan állást vállalok be, ami egy kicsikét kockázatosabb, és nem is kicsikét, van, hogy mondjuk nagyon is, és nem azt a lökést játszom a végén, amit már kellene, de tudom, hogy ha a fej mellett állnánk, szorosan ott lenne a mögöttem, persze nézem azt is, hogy középpályán vagyok, a játék elejében vagyok, egyharmadában vagy a végén, de mindenféleképpen azt gondolom, hogy akkor nem löknék én is ilyet, mint mondjuk Gábor, amúgy meg természetesen benne lenne a játékomban nekem is, úgyhogy ez egy olyan dobás, amit elengedett a Gábor, és kész. Úgy volt vele, hogy sok a for, ezt csak így tudom körülírni, ha nem haragszatok meg ebbe a gondolatmenetelbe, egy kicsit belementem. Jó, 114-80 nálam, 4 for még mindig, ott az legalábbis az a 4, az a hiba, az még mindig nem pontos. És fehér lök, sarokjáték, ami szerintem gyönyörűen lesz ütve. Az igen, azt a neki, hát ezt nézzétek meg. Ahogy kell, 8-10 gyönyörű tempóval van megütve, most nem is láttam 8 vagy 10 volt hirtelen. Most az irodákra majd ráfigyelünk, mit ír oda. Szerintem 10, nem? Eldumáltam. Mindegy, ez már. Nézzük, mit ír be? 8, 8 volt, de jó. Jól van, 8 volt, akkor nem 10. És jön akkor a Gábor. És azért egy picit megállítom még a videót, és attól függetlenül, hogy itt mondom azt, hogy sokszor linkeskedünk, úgy gondolom, és mindegyikünk játékában nagyon-nagyon fontos, hogy ilyen linkdobások ne legyenek. Mert ezen a szinten már azonnal megbüntetnek. Most nézzétek meg az állást, hogy ez már azért nem olyan sok for. Ez, hogy már csak 6 kell a pirosnak. De ha most itt a Gábor véletlen egyet hibázik, bízom benne, hogy nem fog. De ha mondjuk ad egy 5-öt, vagy bármennyit, egy pontatlan találat, esetleg kifordul duplára, marad egy jó sarok, bármi, ad neki 5 egy 89, beüt egy 10 körülbelül, 8-10, és ott liheg a másiknak a nyakába. Mind azért, mert volt egy Linkolci dobásunk. Tehát egyszerűen nagyon jó ez a videó is, hogy nézzem, és itt vagytok ti is a streambe. Még jobban megerősít azzal kapcsolatban, hogy nem szabad Linkolcinak lenni, még akkor sem vezetünk 40-50-60 fórokkal. Tessék odafigyelni mindenkinek, ez a tanácsom. Nézzük. Hát persze nem arról íres, hogy ő csak úgy adogat, de igen, de szerintem amit mondtam, az úgy van. Mondja 5-öt csinált, és jó, jön a fehér golyó. 119-88 az állás. Esküszöm, pont úgy érzem, mint a teszt videóban, hogy én jártam az Attila ellen, most az Attila járt pontosan ugyanúgy a Gábor ellen. Valahogy nem úgy alakultak a dolgok, de hát villámgyorsan el tudunk veszteni egy szettet, kettőt is. Én azt érzem, amikor srácok biliárdozok, hogy megnézem, már nem írtatok-e valamit chaten valamit, hogy látok-e valami chatírás. Nem úgy látom üres a chat, akkor nem nagyon írtatok. Hát, tehát én állandóan azt érzem, hogy a legkisebb hibával is azonnal a másik kihasználja, és könyörtelenül ott van. Jaj, megállítjuk egy pillanatra itt. Anyárom.
Könyörtelenül ott van a másik a nyakunkon, és egyszerűen én is próbálok nem sokat hibázni, meg vannak elemzések, és látom, hogy azért annyit nem adok, de mégiscsak ott az átkozott hiba, és mégiscsak azt látom, hogy többet kéne gyakorolni, tehát nincs sajnos idő rá. Most meg kitaláltam, hogy itt statisztikai rendszert hozok létre, úgyhogy még kevesebb időm van, de nem baj. Reméljük, hogy ez a sportágnak hasznos lesz, jó lesz, és mindenki tud ezekből a videókból fejlődni, illetve a számok mögé fogunk nézni. Ezáltal most megint eldumáltam, hogy most mi történt itt. Azt mondja, Gábor adott 5-öt, szerintem sarokütés lehetett, hogy valami ilyesmi, remélem. Jó, beírjuk ide, hogy arról adott 5 pontot. Jó. Na, most már ide figyelek már. Jó, írtam, jó. Fehér jön. Na, tehát ott tartottam amúgy, igen, hogy visszatérek az előző gondolatomhoz, csak közben így nehéz mindent csinálni. Ezt így nagyon nehéz emellett beszélgetni amúgy. Muszáj ráállítsak. Már várom a végét, kicsit elfáradtam. Tény és való. Hogy van itt? Nem olyan könnyű ez a streamerkedés. Illetve pontosan vezetni kell a partit. Mondja, hogy hulla. Na de majd lesz olyan, amikor majd nem vezetem, hanem csak majd elemzek nektek, és akkor a játékra jobban rá tudunk koncentrálni. Most igazság szerint ez a matematikai rész engem nagyon érdekel, én minden szeretek megfejteni, aki ismer, azt tudja. És nagyon-nagyon kíváncsi vagyok, hogy úgy látom, hogy megvan, igaz? 119 megvan, beírjuk, ezt így van. És oké, na, 196 az írunk, és ugyanazt írkálja? Azt mondja, kinyomja? Beírta, jól van. Na. Visszatérve, tehát most majd lesznek olyanok, amikor nem megy ez a statisztikai része, és akkor inkább csak a játékról tudok beszélni, elemezni, legalábbis a gondolatmenetemet, a gondolatomat elmondom. Annak örülnék, hogyha ti is elmondanátok, és akkor összedugnánk a fejünket, és abból én gondolom, hogy sok minden lehet. De nagyon érdekelnek visszatérve ezek a számadatok, hogy itt most azért azt tudnatok kell, hogy ez úgy néz ki, hogy elkezdtem egy ilyen játékosnak elmenteni a statisztikáit, és ez egy ilyen adatbázis rendszerben van nekem, és próbálom kitalálni azokat a számokat, azokat a statisztikákat, amik mondjuk a bírói vannak, a padbíróinál vannak, hát a két kiemelkedőről beszéljek, illetve persze sok borzasztó jó és erős játékosan félre ne értsétek, de valahogy ők ketten mindig odaérnek a végére, tehát valamit tudnak ezek a fiúk, és mind a kettő játékosnak is, illetve több kiemelt OB1-es játékosnak is van külön adatbázis a számomra, és minden egyes végeztett ilyen részletes statisztikákat, amiket itt láttok, elemzéseket, ezek az adatbázisba bekerülnek. És össze akarom gyúrni, és akkor abból pedig egy átlagot számolni minden statisztikára, hogy mi az, amit a jó játékosok mondjuk olyan szinten csinálnak, amit mondjuk a mezőny nem tud. És én nagyon keresem a megoldást, keresem a számokat. A megoldás már megvan amúgy, mert elkészítettem, mert berágtam itt ezekre a dolgokra, hogy nincs ilyen, és hogy Magyarországon nincs egy ilyen rendszer, mint mondjuk nemzetközileg, vagy olasz biliárdot nézzük, vagy bármit nézzünk, ahol egyszerűen statisztikai rendszerrel működnek a játékok, és ez a magyar biliárd százas játék, hogy ez még nincs annyira kifejlődve, hát pedig rettentő sokat fejlődtünk, aminek én borzasztó örülök. Én is még sörözőbe kezdtem el, 5-6 éves koromban kezdtem a biliárdot, és egészen 20 éves koromig gondolom igen ügyesen lögdöstem. Aztán onnan eltűntem azért egy időre Pestre, de most így visszatértem, tehát kimaradt 10-valahány év, aki ismer, azt tudja, aki nem, annak most mondom a streambe, hogy én tavaly kezdtem szeptemberben az OB2-t, vissza akartam jönni, hogy én azt hittem, hogy OB1 csapatban vagyok, és akkor majd én jöhetek. Safi mondta, hogy ez nem így működik, hogy egyből majd én OB1-be, hát ennek van itt egy útja, amit én nem tudtam, egy kis naív,
de sikerült végigjárni az utat, és akkor OB2-ből most feljutottam OB1-be, OB2 most másik lettem, amire nagyon büszke vagyok, nagyon örülök neki. OB2 ranglista harmadik helyezés, ranglista harmadik és értem el, aminek megint örülök. Na most felkerültem az OB1-be, itt ahogy a Sofi mondta, hogy az ő nevét kell emlegetnem többször, mert vele többet beszéltem, és ő mondta, hogy az itt az OB1 teljesen más. Na most teljes mértékben igaza van, hát ő egy erős mezőnyben játszik, ő gondolom egy jó ideje, nem tudom mióta, de most felcsöppentem az OB1-be, és azt kell mondanom, hogy gyomába játszok, ezt mindenki tudja, de elképesztő erősek vagytok az OB1-be. Úgyhogy bőven van még hova fejlődjek. Dolgozok is ezen, hogy a tudásom egy picit jobb legyen, nagyon érdekel, illetve azt tudjátok, hogy a matematikai rész is érdekel, és nagyon szeretném, hogyha így a kettőt meg tudnám egy kicsit úgy fejteni, és nagyon szívesen, ha úgy van, akkor ezekben a számban is mondom nektek. Illetve akit érdekel a bármi, akkor tudunk olyanokat csinálni, hogy küldtök nekem, mit tudom én, bármilyen felvételt mondjuk, tegyék fel egy edzésen vagytok, és azt mondod, hogy Robi, tudnál abba segíteni, hogy mit tudom én, statisztikákat kihozni, hogy itt egy edzésen az én játékomba belenézni mélyebben, én nyitott vagyok erre, úgyhogy ha úgy álltok hozzá, akkor tudjátok az elérhetőségemet, és akkor szétszedjük azt a felvételt, megkapom, és akkor megnézzük a számokat, hogy annyit már tudok azért ebből a rendszerből összehozni, srácok, hogy mivel már megvan egy kicsit nagyobb adatbázis, és abból azért körvonalazódnak ezek a számok, és látom, hogy hol kell lenni azoknak a számoknak. Nem mondom, hogy még pontosan tudom, mert ahhoz még egy sokkal több játékot kell elemezzek, de már a jó játékosnak a statjai azért már megvannak, és lehet látni azt, hogy amire is ki is fejlesztettem mindenféleképpen ezt az egész statisztikai rendszert, hogy meg tudjam mondani azt, hogy a falból, a gólütésekből, a direkt játékokból, túl sok üres dobásból, amiből az ellenfél azonnal hibát tud használni, illetve azt is fogok majd, még az a statisztika nincs is kirakva, de már nekem megvan amúgy, csak még lusta voltam fölvinni hozzátok, ide erre a nagy statisztikára, azt, hogy ha hibázol, és pontot adsz, akkor ez a rendszer meg tudja azt mondani, pontosan számolja, mivel ezt meccs közben ti nem tudjátok, számolhatjátok amúgy, ha valaki ügyes, okos, én azt mondom, hogy én is tudnám számolni, csak nem is akarom, mert a meccsben nem azzal foglalkozok, hogy a hibapontjaimat számolom, épp elég baj ez nekem, hogy nem jól játszottam, és hibás pontokat adtam el. A lényeg, hogy ez a rendszer rögzít, és ebből is rengeteg információ halmaz áll a rendelkezésünkre, hogyha ezeket a számokat jól használjuk és jól kezeljük. Hát lényeg, hogy lesz egy olyan, hogy a hibából az ellenfél mennyi pontot tud rátok ütni. Úgyhogy ez úgy gondolom egy borzasztó fontos stat, de majd lehet, hogy itt a legjobb lökések közül kivágom azt, és akkor berakjuk ezt az új statot, majd látjuk. Úgyhogy a lényeg az, hogy ki össze lehet hozni, hogy ki mibe gyenge. Ütősbe, falas játékba, hibákba, túl sok üres dobása van, túl sok pontot hagy ott. Tehát egyszerűen úgy gondolom, hogy ezek a statisztikai lefedik a fő hibaforrásokat, mert olyanokat próbáltam, olyan statisztikákat próbáltam belerakni ebbe a rendszerbe, amivel én is küzdök, és mindegyikünk, hogy hol a hiba. Oké, most mindegyikőtök azt mondja, hogy persze ott a hiba, hogy nem edzünk eleget. Jó, ebben igazatok van, de ez én úgy gondolom, hogy ez a biliárd ez ennél sokkal összetettebb dolog, mint hogy most itt a gyakorlati részét emeljük ki, csak igen, de ezt ugyanúgy most mondok egy nagyon gyors példát, amikor azt mondom nektek, hogy mindenben van az, hogy visszanézik videókon is elemeznek, és ezek szerintem jó dolgok, ami most itt van mondjuk a Csaba Televíziónak, és az, amit köszönhetünk a Csaba TV-nek azt, hogy ezek ilyen közvetítések vannak, minőségközvetítések, amiből visszatekerjük, tudunk fejlődni. De főleg, ha még van egy adatrendszer hozzá, akkor a fejlődés az úgy gondolom, hogy még gyorsabb lehet. Úgyhogy, na mindegy, én ezekért is hoztam létre ezt a dolgot. Hát bármi van akkor, hogyha úgy van, akkor
Én nekem egy felvétel kell, és a felvételből már tudok nektek sok információt adni, ez a lényeg, jó? Na, ez kicsit hosszú lett, úgyhogy elnézést kérek itt a sok szövegelésért, de ez a stream, ezt tudjátok ilyen, ez nem csak arról szól, hogy most itt egy meccset leelemzek, meg lestatisztikázok, hanem én szeretném, hogy itt ez a közösség ez épüljön és fejlődjön, és ide úgy gyertek föl, hogy jól érezve. Tehát jól érezze magatokat a csatornán, úgyhogy ennyi, jó srácok, ennyit akartam, tényleg most már sok a duma, úgyhogy elvonulok, meg a kislányom már biztos, hogy nagyon keres engem, hogy hol vagyok. Jó, akkor a panelt azt megnéztük, ugye? Ja, de hogy néztük meg? Aha, hát itt a lényeg. Na itt a lényeg, látjátok? Tehát a Gábor, na akkor menjünk bele egy kicsit, mert akkor itt elakadtam, hogy ezeket még én nem mondtam el nektek. Ez a direkt pontátlag, ez a 3,6, ez nagyon nem jó. Ez nagyon kicsi. A 4,8 is nem jó. Átlag alatt van, de a 4,8 jobb, mint a 3,6, az egyértelmű. Ezt most úgy kell néztek, hogy most ez a játékos a 3,6 pontot dob mindig akkor, amikor golyós direkt találata van. Tehát ennyit tud hozni ő átlagban, ezt úgy kell értelmetek, néznetek. A Gábor már 4,8, gondoltok bele, hogy van direkt lökése 9 és van direkt lökése 15. Tehát, hogyha azt nézzük, akkor ez 15 lökésből azért ott az 1,2, ott vagyunk, hogy 18 ponttal többet tud a Gábor ütni, mert az ütős játéka egyelőre ebből az egy szetből az derül ki, hogy több pontot tud csinálni. Persze ez most sok mindentől függ, sok mindentől lehetséges, így vannak ezek az egy szetből nagy konzekvenciát nem tudunk levonni, de a partinak a képét azt már tükröződik, vissza tudja adni. De biztos vagyok benne, hogy az Attila direkt pontátlaga se lesz sose 3,6, hanem annál sokkal ügyesebb játékos, hogy ő egy 3,6-os pontátlaggal hozzon le mondjuk 10 szettet. Ez ki van csukva. Oké, nézzük tovább. Falas pontátlag. A falas pontátlag az a 3 körüli érték lesz, a jobbak vannak fölötte. Ez egy olyan átlag szint. Én ahogy egyelőre észreveszem a számokból. A direkt találati aránya az Attilái nagyon-nagyon gyenge. Ez a 39%, ez nem fasza, a Gábori a 65 az már lényegesen jobb, de még mindig ő is a felső szint alsó határát súrolja. Falas találati arányról beszélünk, 52,17, mint látjátok az Attila falból többet tudott falas találati arányt szerezni. Azt mondja, hogy a falról indított lökések hány százalékából szerzett pontot a játékos, tehát hogy ez jól látszik, hogy kb. A feléből tudott pontot szerezni. Gábor 43-44%-ba teljesített a falas találati arányban. Tehát itt a diffi 9%, az sem kevés. 43, amúgy a falas visszatérve az 52-re, ez jó. Attila ügyes volt falas játékból a számok szerint. Nem csak azért, mert többet hozott a Gábor statisztikájánál, hanem azért, mert ez az 52%, ez falas játékra, az már igen jó. Legnagyobb lökés nem fontos, ott hagyott pont, na most figyeljetek. Na látjátok, itt a kulcs. Uff. Megnéztek ezt a statisztikai panelt, kialakítunk egy játékképet, Attila azt, hogy szar volt, minden nem ment jól, tessék. Rettentő sok üreset dobott. Nagyon sokat. Gábor 53 ponttal büntette. Puff. Ezért nyert. Rettentő sok üreset dobott. És az egy dolog, hogy üreset dobunk, még nagyon fontos, hogy az üres dobások után mi marad. Majd megnézhetitek, ha bíróimra dobja az üreseket, az üresekből mi marad. Legtöbbször semmi. Na mindegy, ez egy másik dolog, de igen, tehát itt már érződik az, hogy, és megnézhettek, a Gábor csak 10 pontot hagyott el. Üres lökések száma, ahogy mondtam, 11, mérvadó, 4-jel több, mint a Dávid Gáboré. Jól látszik ez a 4 dobás, 53 elhagyott pont, ezen ment el Attilának a meccse, hozzáteszem amúgy, egyértelműen látom. Hibapont, még hogy Gábor többet hibázott, 30 ponttal, az nagyon sok, az nem frankó. Gábor is többet hibázott, játék szintje
szintjében nincs benne a 30 pontos hibapont, ebben én nagyon biztos vagyok. Tehát mondhatni, hogy jóval kétszer annyit hibázott hibapontban, mint szokott. De hát láttátok, ez a 30 pont, ez effektív abból a 14 pontos történetből beütött a sarokba valami, volt egy ilyen hiba, emlékeztek rá, mondtam is, hogy ezt nem kellett volna bevállalni. Amúgy az, hogyha azt nézzük, akkor az a 15-16 az lesz valahol az a, mondjuk az is még olyan, hogy a legjobb az amúgy srácok, itt a 0-5, az elitek ott vannak a 0-5-be, a 0-5 kész, nincs több hibapont, 0-5, 5-10, az már a határeset, és 10 fölött már OB1-be úgy gondolom, hogy az sok. Ez az én véleményem, lehet, hogy ti máshogy látjátok, nem tudom. Oké, direkt lökések száma, jól látszik, hogy 15-ször 15 ütését látok, igen. Itt pedig valami 12 falról lökés. Ezek már nem annyira érdekesek. Jó. Tehát a kulcs, ami nekünk itt ebből kijön, az mindenféleképpen ezek az otthagyott pontok. Tehát ezek nagyon-nagyon számítanak, hogy itt úgy gondolom Attilának itt volt a gyenge pontja a meccsbe. Úgyhogy ennyi. Na, jól van, srácok. Akkor nem tudom, hogy mennyi ideje megy a videó. Jó Isten! Hát azt ez hogy? 51 perccel beszélek, úgyhogy csak egy szettet elemzünk, meg beszélünk. Na jó. Jól van, nagyon szépen köszönöm a figyelmet. Írjátok meg kommentbe, bármi van, tetszett, azt is megköszönöm, a lájkoltok, azt is. Nagyon fontos, akinek tetszik a videó, azt a legfontosabb itt a YouTube csatornán. Egy streamernek ezt lehet, hogy unalmas nektek, de el kell mondanom, az, hogy nyomjátok azt az átkozott csengőt, legyen több követő, ez nagyon-nagyon fontos, hogy azok a csengők azok mozogjanak, jó? Tehát akinek tetszett, az vágja rá a csengőre, ott üssön rá egyet, és akkor jók vagyunk, bejelöli. Nagyjából azt hiszem, hogy ennyi. Ja igen, a negatívot is, tehát nyugodtan a negatívot azt úgy fogom fel, hogy az abból tanulni kell, és javulni, úgyhogy biztos sok a hiba, még a rendszerben is van hibám, még ezek, ahogy mondom, ez csak a teszt második, itt a nyilakat azt elcsesztem, amúgy ezt nem így kellett volna, de itt így nézzétek el nekem, hogy ez az első streamem, már 1,5-2 éve nem streameltem, előtte azért elég sokat, de másik gépen van, új rendszer van, azért ezt összehozni, aki streamer azt tudja, hogy nem ilyen egyszerű, úgyhogy hibák voltak ebben a teszt videóban is, de azt viszont tényleg írjátok már meg nekem, legyetek szívesek, hogyha megkérlek benneteket, hogy sikerült-e nagyítani a statisztikai paneleken, majd én is vissza fogom nézni azért, de tényleg írjátok már meg, hogy nagyobbak lettek a számok, a jelzések, majd ezt a nyilat, ezt valahogy, hol is van, még gyors itt a videóban, még megy a stream, azt nagyon szeretném itt még megnézni, hogy itt mi történt, mert ennek nem így kéne kinézni, vagy azt meg kéne nézni, hogy az is működik-e, vagy nem, de nézzük csak egy pillanat, és mindjárt megnézem én. Oké. Fehér nyílnak kéne kijönni most. És ott van a nyíl, oké, nézzük a sárga nyílat, látjátok a méretét is. És a sárga nyíl is megérkezett. Jól van, tehát a nyilak jók, csak egy kicsit elrontottam a kezdésnél a dolgokat. Na, úgyhogy visszajelzéseket várom kommentben, millió köszönet nektek, és elköszönök. Még lehet, várjatok, hogy hogyha még fönn vagytok, és van kedvetek, figyeljétek ezt a BDR TV csatornát, mert elképzelhető, hogy én még a második szettet, a Farkas Attiláit, és mondjuk a Dávid Gábor barátomét még meg fogom statisztikailag le fogom ellenőrizni, meg fogom nézni, úgyhogy legyetek éberek, mert lehet, hogy még jönni fogok egy streammel. Holnap biztos nem, holnap dolgozok, de utána viszont megint föl fogok jönni, és elemzünk valami játékot, jó? Sziasztok srácok, nagyon szépen köszönök mindent, úgyhogy sziasztok, hello!